No, ladies and gentlemen. Bocsánat, most felvetettem a népsort, és na mindegy. Majd beszaladok érte. Akkor emlékezetem szerint ott tartottunk az előző alkalommal, hogy megtörténik az állatok és a növények háziasítása, megteremtődik az alapja annak, hogy létrejöjjenek a korai civilizációk, és hogyha emlékeztek rá, emlékezetem szerint beszéltem arról, hogy volt egy dia arról, hogy Gordon Child szerint az emberiség történetének három mérföldköve volt. Az első volt a mezőgazdasági forradalom, vagy amit agrarianizációnak is szoktak nevezni. Ugye erről talán érintőlegesen beszéltem. Az agrarianizáció kifejezést azért használják, hogy egy kicsit magyartalannak tűnik, mert a magyar nyelvnek magyar nyelvbe történő beépülés még nem történt meg. Azt jelenti, azért nem forradalomnak nevezik, hanem egy hosszabb folyamatnak, valószínűleg több ezer, de lehetséges, hogy több tízezer évig tartott. Tehát ez nem egy forradalmi átalakulás volt, hanem egy hosszabb átalakulás. Tehát ez volt a Gordon Child szerint az első forradalom, ugye forradalom idézőjelbetéve, az agrárforradalom. A második forradalom az a városforradalom volt, és a harmadik forradalom az ipari forradalom. Remélem eljutunk az ipari forradalomig, de a mai penzumunk az a városforradalom. Tehát mi az a város? Tehát hogyan jön létre maga a város? Ahhoz, hogy magát a város jelenséget meg tudjuk érteni, ugye valamikor a legelején beszéltem arról, hogy bármiről beszélünk a racionális diskurzusnak a keretei között, meg kell határozni. Mi a város? Tehát mit értünk azon, hogy város? Tehát mi a fül, mi az orr, mi a haj? Ezt el kell mondani. Tehát utána már lehet játszani a szavakkal, meg lehet a dolgokat érteni, de először definiálni kell. Na most a történettudománynak van egy definíciós protokollja. Tehát ez nem úgy van, hogy leülünk, akarjuk, írunk még valamit, ez nem így működik. Hanem úgy működik, hogy amikor definiálni akarunk valamit, egy történeti jelenséget, akkor lépésről lépésre végig megyünk a protokollon. Ez olyan dolog, mint ha nem tudom, valakinek valami tünete bekerül a kórházba, akkor a betegen lefutatják a protokollt. Tehát megvizsgálják mindenféle módokon, és utána mondják meg azt, hogy az illető beteg, vagy milyen betegsége van, vagy egyáltalán. Nyilván nem tudom, biztos volt nektek is ilyen tapasztalatotok. Egyszer bevittem a bandi fiamat a kórházba, hogy voltak neki kiütések rajta. Hétvégén történt, amikor ugye nem a élvonalban ügyeletben, az esetek döntő többségében. És egy ilyen rezidens volt, és amikor bevisztem a szegény gyereket, leültettem, és kérdeztem, mi baj van. Hát mondtam úgy nagyjából a tüneteket, amelyek mutatkoztak, és elővett egy könyvet, és elkezdte keresni a tartalmi jegyzéket. Tehát ugye ő is elkezdte a protokoll, csak hát nyilván nem volt meg még hozzá a rutin. Na, tehát mi a protokoll? A protokoll történeti szempontból az, hogy először nézzük meg, hogy azok a kortársak, akik benne éltek egy világban, ők mit értettek rajta. Tehát először kérdezzük meg a kortársakat. Tehát teljesen mást értett mondjuk egy paleolitős ember, egy sumér városlakó, egy görög, egy római, egy fönit, mást értettek a város. De mégiscsak, mivel ez egy közös kategória, kell, hogy legyen ezeknek átfedése. Tehát azt kell megkeresni, hogy ezekben mi az átfedés. Most nem mennék bele a paleolitős emberről nincsen város definíció, mert nem rendelkezett ilyennel, de két város definíciót használnék most föl ennek a protokollnak a bemutatására, meg a város meghatározására. Az egyik egy antik, a másik egy középkor. Tehát mindenképpen a jelenkortól, illetve a modern, tudományos, racionális gondolkodástól távol. Az első Szent Ágostonnak a város definíciója. Nem tudom, mennyire ismeritek Szent Ágostont, vagy olvastátok az ő művét. Az egyik legérdekesebb szerzője a késő antikvitásnak. Ugye tudni kell, ő keresztény volt. A középkori teológiáról van szó, két embert szoktak emlegetni, Szent Ágoston és Aquinoi Tamás. Tehát ez a két pillére a középkori teológiának. Most Szent Ágoston egy római, késő római polgárfiú volt, nagyon gazdag családban született, és ennek minden előnyét élvezte. Tehát Észak-Afrikában lakott egy Hippó nevű városba, és hát a zenés táncos szórakozó helyeken előre köszöntek neki. Tehát volt egy sűrű élete. Majd 32 éves korában, tehát elérkezik a krisztusi kor, és megtér. És teljesen, és megírja egyébként nagyon szórakoztató olvasmány, konfesszió, ez a vallomása, de én ezeket csinálta. Nem. Ez a szórakoztató dolgokat, nem teljes tárgyalagossága persze, de nagyon-nagyon balhés élete volt. Megtér, és azért viszi tovább azt az antik műveltséget és életszeretetet, amit például Aquinoi Tamásnál már nincsen. Nézzük a Szent Ágoston. Tehát ez egy nagyon okos, nagyon tapasztalt, ez nagyon fontos dolog, tehát nem annyi volt számára a perspektíva, mint amennyi a kolostori ablakból látszott a világból. Ő aztán nagy kanála, feleségi gyerekek, több feleség, több szent, szóval minden volt. És lényeg az,
hogy neki van egy zseniális város definíciója. Ez a város definíció az úgy hangzik, hogy azt mondja a Szent Ágoston egy helyen, vagy azt írja, hogy város az, ahol fórumot tartanak. Elég dodonai így első ránézésre. Hát, hogyha ebből lefejtjük, hogy nem hosszú mondatról van szó, a fórum az érdekes. Tehát mit jelent az, hogy fórum? Mert tartanak, az ugye rendben van, az egy cselekvés, a város azt akarjuk meghatni, a fórum. Tehát tulajdonképpen, ha most egyenlőség jelentene, város a fórum. Most mit jelent az, hogy fórum? Ugye a fórum két dolgot jelent. Az egyik dolog egy politikai központ. Tehát összegyűlnek oda a helyi polgárok, és megvitatják a közügyeket. És akkor valamilyen döntést hoznak. Nagyon érdekes dolog, ennek különböző korszakai voltak ugye az antik demokráciától kezdődően. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy hogy vették rá a már kicsit deklasszálódó Athénba a polgárokat arra, hogy elmenjenek a fórumra és szavazzanak. Mert idő, meg energia, meg szóval musták voltak. Kaptak napi díjat. Na most ugye nagyon fontos volt, hogy mindenki időben odaérje. Tehát, hogy ne azt, hogy nem vagyunk szavazóképesek is. Hogy érték el? Hogy napi díjat kaptak, az fix. De nem volt ez elég, hanem valami módon az időben történő kezdést azt garantálni kellett. Hogy oldották ezt? Kávéval, egy kicsit később, 18. századtól, 17. század vége, 18. századtól van Európában kávékultúra. Keleten korábban kicsit, de szakávén. Motiválni kellett őket, de hogy motiválták? Ugye ez egy szabad tér volt, és azt történt, hogy voltak törvényszolgák. A törvényszolgák azok egy ilyen két a porban mártott macakkal várakoztak. Ennek az volt a lényege, hogy amikor megérkezett az összes polgár, akkor körbe szaladták a társaságot egy madzaggal, egy ilyen krétaporban mártott madzaggal, és meghúzták. Tehát így, mint egy ilyen zsák módján ráhúzták a tömegre, és akinek krétaporos volt a tunikája, az nem kapott zsetont. Mert ugye azok utoljára érkeztek. Tehát ott volt némi helyezkedés természetesen, de akinek krétaporos volt, meg lehet oldani esetleg, nem tudom, hogy önkormányzati testületekben ez hogyan lehetne aktualizálni, de hát ez is egy módszer volt arra, hogy időben oda menjenek az emberek. Tehát a politikai gyűlés. A másik dolog pedig a gazdasági központ. Tehát egy város mindig gazdasági központ. Tehát ez a dodonai rövidségű definíció, az a városnak két kulcsfontosságú jellemzőjére hívja fel a figyelmet, gazdasági központ és politikai autonómiával önkormányzattal rendelkező központ. Ez az egyik. A másik, Verbőci Istvánnak a hármas könyvben, a tripartitumban. Ez azért nagyon érdekes, mert hogy ez tulajdonképpen a magyar középkori jognak a szokási gyűjteménye. Tehát Verbőci egy jogvégzett ember volt, járatos volt a megyei jogi praxisba, és neki áll, hogy összegyűjtse a jogszokásokat. Most ennek egy pici, van egy jogász közöttük. Na most, milyen jogi rendszerek vannak ebből? Demokrácia? Nem, most nem jogszolgáltatás szempontjából. Tehát milyen jogszolgáltatási rendszerek vannak? Esélyes. Van a római jog, ez biztosan, ahogy mondani szokták, hogy jogászok meg szokták keserülni. Tehát ugye hogy első év végén van a római jog szigorlat, ugye van a római jog. Ez nagyon fontos dolog, ez időre eltűnik Európából, aztán visszajön a 13. századba, de van, ugye a római jog az egyik dolog. Ez hol van, hol is, de most már azért van. Vagy 13. századtól van. A második a királyi jog. Tehát mind a király, meg a királyi tanács rendelkeznek. Tehát ez általában írott jog, tehát a királyi jog. Ennek is van két artikusa, de most ebben nem menjünk bele, a karta meg az asszíza, de királyi jog. Van a harmadik, a kánoni jog. Tehát az egyházi jog, az azért nagyon fontos, mert a kánoni jog nem csak ilyen egyházi dolgokat intéz, hanem egészen a szekularizációig, a modernkori szekularizációig a kánoni jog része a családjog. Tehát, hogy a gyerek, a házasság, az öröklés, tehát mindez benne van a egyházi jogban. Ez a 19. században kerül ki, amikor ezt leválasztják a polgári jogot a kánon jogról. Ugye a harmadik a kánon jog, a negyedik a precedens jog, ugye ez egy angol jogi rendszer, hogyha néztetek ilyen amerikai filmeket, vagy angol filmeket, főképp amerikaiak szokták ezt bemutatni, ugye arra úgy működik, hogy a középkori jognak egy nagyon nagy gyöngéje volt, hogy ritkán voltak törvénykezések. Hülye volt a király, akkor még nem voltak törvénykezések. És a dolgok meg mentek, és valahogy kezelni kellett, és a precedens jog erre adott egy nagyon praktikus, erre adott egy nagyon praktikus megoldást. Ugye, és mit jelent a precedens?
vannak olyan jogi helyzetek, amiben döntést kell hozni annak ellenére, hogy nincs rá törvény. Ezért fogja magát, magára vállalja a felelősséget egy bíró, és azt mondja, ebben a helyzetben én valamit kis argumentál, és azért ezt kell dönteni. Most onnantól kezdve, ha született egy döntés egy ügyben, az jogforrásnak számít minden hasonló ügyben. Tehát nem törvény, de jogforrás. Egy alacsonyabb szintű. Precedens. Ez az egyik. A másik dolog pedig a törzsi társadalmaknak egy olyan szokását építi be a modern, egy modernizálódó, egy intézményesült világban, ami a törzsi világból marad, nevezetesen, hogy annak az eldöntés, hogy valaki bűnös vagy ártatlan, az nem a jogvégzett embernek a tiszte, hanem valami módon a laikus jogérzékből sokkal nagyobb biztonsággal levezethető. Ugye ez a hogy hívják ezt, esküti testület. Azok laikusok, nem jogvégzett emberek. Ebben a precedensi alapú világban, ebben a bírónak egy tiszte van. Irányítja magának a jogi folyamatnak a menetét, tehát ezeket korlátok közé szorítja, a másik pedig, hogyha bűnösnek ítélik az ember, akkor kiszabja a büntetést. De nem ő dönt, hanem ez a laikus testület. Ez a negyedik, az ötödik pedig a szokásjog. A szokásjog az ugyan spontán módon alakul ki, és egészen a modern, tehát a 19. századi Európának a legerősebb jogi rendszer az a szokásjog. Mindent visz. Mindent visz. Ha a királyi jog szembe kerül a szokásjoggal, ha a kánoni jog szembe kerül a szokásjoggal, hogyha a római jog szembe kerül a szokásjoggal, a szokásjog az erős. Egészen a modernizáció kezdetéig, tehát a 19. századi, mindenhol a szokásjog az erősebb. Tehát a szokásjognak van egy ilyen törvényrontó szerepe, van egy törvény magyarázó szerepe, mert hogyha ugye nem világos, hogy egy ilyen dodonai rövidségű törvény, hogy a szokásjog ezt értelmezi ott helyben. És a végül az utolsó a törvénypótló. Tehát törvényrontó, törvénymagyarázó és törvénypótló, nincs törvény, akkor szokásjog intézi el a dolgokat. És tradicionális közösségekben mind a mai napig a szokásjog erősen. Mondjuk vegyünk egy ilyen tradicionális közösséget, biztos hallottatok már maffiáról. Ugye a maffia az alapvetően Szicília önállóságáért küzdő szervezet volt, ez egy egyszerűen patrióta szervezet volt, aztán kicsit rámentek a szerencsejáték, drog, prostitúció vonalra, de eredendően ez egy ilyen rendes kis politikai szervezet volt, valamiből élni kellett. Most nem tudom, hallottál már valaki, ilyen mafiás filmeket szoktatok-e nézni, van egy ilyen mafián belül, vannak ilyen szokásjog alapján meghatározott törvények. Az egyik ilyen az Omerta, nem tudom, hallottál már valaki róla. Omerta. A hallgatás törvény. Aki megtöri az omertát, tehát a közösségen belül beszélünk egymással, de külsővel nem, különösen nem, hivatalos személlyel, rendőrrel, bíróval, jó, szóval így nem beszélünk. Nem beszélünk, hogy szia, de ennyi. Tehát nem, semmi info. Aki megtöri az omertát, azt megölik. Hát nem biztos, hogy azonnal, de egy időt után, hogy fölrobbantják, vagy bebetonozzák egy függő hídba. Szóval valahogy el fogják intézni. Megtörte az omertát. Ennek a tradicionális világnak, de ebből én kaptam még ízelítőt, tehát hogy előbb korábban is beszéltem, tehát a szüleim generációja mesélt arról, hogy nem volt jellemző az, hogyha valakinek sérelme volt, akkor szólt a rendőrnek, ez egy modern dolog, hanem barátaival összegyűlt, kinyitották a bicskát, azt belerakták a konkurenciába. És nagyon érdekes dolog, hogy a két világháború között ezt a korabeli jogszolgáltatás támogatta. Meglepő módon. Ugye volt egy ilyen belső utasítás, egy jogász ismerősöm mesélte a két világháború között, amiben azt mondták, hogy a bicskázás, ugye a bicskázás az nem a szalonna felaprítását jelenti, hanem egymás egészségének a veszélyeztetését, a bicskázást abban az esetben, hogyha nem végződik halállal, azt rendelték el a bíróknak és a jogászoknak, nem kell súlyosan megbüntetni. A magyar virtus életbe kell tartani, a belső utasítás. És nagyon érdekes dolog, hogy 1938-ban, amikor már a II. Világháborúra készülve kiadják az új szolgálati szabályzatát a magyar honvédségnek, akkor abban van egy ilyen pont a önvédelmi kiképzésnél, hogy a magyar embert nem kell tanítani verekedni, mert természeténél fogva tud. Hát ugye akkor mi tud. Na, de most ezt tegyük is félre, ez a szokásjog. Ez a szokásjog. A Verbőci, tehát ezt gyűjtött össze, most térjünk vissza ide a főszára. A Verbőci úgy határozta meg ugye a magyar szokásjog alapján a várost, ez egy kicsit hosszabb definíció, de mégiscsak egy jogász volt, lekiült, csinált egy ilyen mondatkígyót, úgy hangzik az ő definíciója, majd a diába benne lesz leírva, meg hát aki meg akarja hallgatni ezt vizuális formában, akkor ezt lehet ismételni. Úgy hangzik a definíció, a Verbőci-féle definíció, hogy házaknak szükséges falakkal körülvett sokasága, amely jó és tisztes megélhetésre kiváltságolva van. Na, még egyszer.
Tehát házaknak szükséges falakkal körülnek sokasága, amely jó és tisztes megélhetésre kívánságolva van. Ez azt jelenti, ugye mi melyek az oszlopai ennek a sokaság. Tehát egy nagy, sűrűn lakott valami, sok házszak. Tehát ugye ez az egyik dolog. Falakkal van körülvéve. Ez nagyon fontos dolog, tehát sok ház, ami falakkal van körülvéve. Tehát nem kerítéssel, nem töltéssel, nem falak. Ez azért fontos elmondani, mert hogy az igazi város, amiket mindenféle más módokon is szokták nevezni szabad királyi városnak, szokták nevezni falazott városnak, ennek alapvető kritériuma, hogy fal vegye körül, és nem deszkafa, kőfa, minden esetben kőfa, az időnként megjelenik a város elnevezésébe is, Bieli, Gorod vagy Fehérvár, ezek azt jelzik, hogy ezek ugye kővel körülvett, oszloppal körülvett, tehát vagy téglával, vagy mindenképpen valami masszív anyaggal körülvett, megerődített települése. És végül a harmadik dolog, a privilégium. Most a privilégium, az kiváltságot jelent, de kivételt is. Tehát kiváltság és kivétel. Mit értek ebben? A feudális jog az egy első látásra nem egy bonyolult jogi rendszer, de volt neki néhány olyan technikája, de tehát a primitív rendszerek általában nagyon erősek. A feudális jog is egy primitív rendszer, de megvan a robosztus ereje. És amikor megjelennek olyan emberek ebben a feudális világban, semmi közük a feudalizmushoz. Mert ugye a feudalizmus mire alapszik? A földre. A földhöz való viszony alapján intézik el az embereknek az egymáshoz való viszonyát, birtokolja a földet teljes joggal, használat, ez ilyenek döntenek, hogy járadékot kell utána fizetni, hűséget kell esküdni, szóval így ezek intézik. Most jönnek emberek, akinek ez semmi köze ez a világhoz, hanem iparcikkeket állítanak elő, pénzt kölcsönöznek, banki tevékenységet hivat, semmi közük hozzá. Most a feudális jog, amikor nem tud ilyen emberekkel mit kezdeni, akkor azt mondja, hogy jó, hát ők a kivételek, nekik egy külön buborékot hozunk létre a világba, és ők majd intézik azon belül az ügy. Ezek a város. Ezek a város. Tehát visszatérve Vergőcire. Sokan vannak, tehát sok telep, sok ház, sok épület, erődítve vannak, tehát van egy fal, ami körülveszi őket, és végül ezek egy ilyen speciális státuszban vannak ebben a világban. Tehát, hogyha megnézzük mondjuk a történeti, ezt a két történeti példát, és ezeket sorba vesszük, politikai központ, gazdasági központ, erődített, kiváltságolt és kivételes helyzetben, és sokan vannak. Tehát tulajdonképpen ezt az öt kritériumot határozzák meg a történeti definíció. Ez a protokoll első lépés. Megnéztük, akkor nézhetnénk ezt tovább is, tehát akkor még tudnánk hozzá csipegetni információkat, de most legyen elég ennyi. Tehát most nem egy város történeti kultusról van szó, csak magát a város jelenséget próbáljuk megérteni. Protokoll első, kipipálva. Nézzük a protokoll másodikat. A protokoll második, az pedig az, hogy mondjuk a történettudomány nézzük, hogy jövésre, de érdemes megnézni, hogy mások mit szóltak ehhez. Tehát más tudományok mit szóltak ehhez. A legfontosabb ilyen tudomány, ami mondjuk a jog és a történettudomány mellett a várossal foglalkozik, az a földrajz. Tehát van térbeni kiterjedés a városnak, kapcsolatok vannak a térbe a városok között, erőterek jönnek. Mit mond erről a város? Városról a földrajz. A földrajznak az első meghatározása, amikor városokról van szó, ilyen földrajzi szempontból, hogy a földrajzi energiákat legintenzívebben kihasználó település volt. Mit jelent ez? Mondjuk nézzük Szegedet. Szegedben milyen olyan földrajzi energiák vannak, amitől Szeged az lett, ami, tehát mondjuk a Tisza vidéknek a legnagyobb városa. Tisza. Hát van a Tisza, de a Tisza ugye máramarosi havasoktól titelig van. És miért itt jött létre? Tehát a Tisza önmagában szükséges, de nem elégséges magyarázat. Mi van még itt Szegeden, ami földrajzi adottság? Mindenfelé. Tehát ami itt van. A Tisza Maros torkolat? Tessék? A torkolat. A Maros torka, ez egy nagyon fontos dolog. Ez nincsen benne a szegedi köztudatban, tehát hogyha valaki, nem tudom, az egyetemi épületek és a Jatek klub között éli az életét, a kollégium között, akkor ez nem feltűnő. De itt van egy másik folyó. Van egy másik folyó, tehát egy kicsit a felső Tiszaparton tovább kell ballagni. Új-Szegednél könnyebb megnézni, mert szóval ott elérhető a torkolat. De itt van egy Maros nevű folyó. És ez a Maros nevű folyó, ez végig folyik az egész a Erdélyi medencén. Marosvásárhelyet nem azért nevezik Marosvásárhelynek, mert hogy ez jó ötletnek tűnt, hanem átfolyik rajta egy Maros nevű folyó, valami messze van, tehát nagyjából 400 km-re.
És ez a folyó, ez végig folyik az egész Erdélyi medencén, és mindent, amit Erdélybe elő lehetett állítani történetileg, azt el lehetett ide hozni Szegedre. És innen tovább lehetett osztani. Tehát ez egy ilyen kereskedelmi tengelyként működött. Mi volt a legfontosabb termék évszázadokon keresztül? Amit Erdélyből hoztak, és innen osztottak el. Tehát Szeged volt az elosztó központja. Só. Na most ez manapság nem tűnik egy nagy dolognak, tehát nincs otthon só, leugrunk a boltba, veszünk, nem tudom, 200 forintért egy kiló sót, és akkor fél évre megvan oldva a probléma. Ez manapság egy filéres termék. De hogyha megnézzük a középkorban, hogy hogy nézett ki a Magyar Királyságnak a költségvetése, a Magyar Királyság költségvetése mondjuk volt 250 ezer arany, csak Mátyás idején tudták fölnyomni ilyen 3-4-500 ezerre, de hát akkor a Mátyás minden évben megesküdött, hogy nem szedte rendkívüli hadiadót, és minden évben veszette. Tehát ugye flexibilisen értelmezte a szavai hetőség fogalmát. Szóval a lényeg az, hogy normális esetben, hogyha nem hajtották csúcsra, nagyon utálták a kortársak egyébként. Tehát Mátyás retrospektíven lett az, aki, meg ugye a török hódoltságnak a perspektívájából, de ő nagyon-nagyon utálták. Tehát azért el lehet képzelni, hogy a Vitéz János, aki a nevelője volt, az agyon akarta verni. Már nem neveltetem, nem gyerekként, nem azért nem tanultam meg a grammatikát, hanem később. Aztán nem ő vette, hanem a Vitéz János halt meg, de a Janus Pannonius, aki ugye a legnagyobb Nobel-díj esélyes volt hosszú időn keresztül, hogy latinul írt verseket, nagyon rock'n'roll életformát élt, tehát olyan versei vannak, amit én pirulás nélkül nem mernék idézni, mert lehet, hogy úgyse. Szóval a lényeg az, hogy nagyon brutál volt, és tehát ilyen nemzetközi rock'n'roll sztár volt humanista vonalon, ő is próbálta nagyon verni a Mátyást, de neki se sikerült. Szóval lényeg az, hogy 250 ezer, hogy visszatérjünk a alapkiinduló pontra, 250 ezer arany a teljes éves bevétel, és 80 ezer a sóból jött. Tehát tulajdonképpen egy bő egyharmada, vagy szűk, nem, de hozzájön egyharmada a teljes költségvetésnek, az a só bevételekből jön. Nem csak innen, tehát nem csak az erdélyi só, de döntően mondjuk a só bevételeken belül a 70% erdélyi só. Tehát ez az egyik. Tehát a maros és az erdélyi kereskedelem főként a só. Mi még? Miért itt? Fa. Nem a fény. Napfény, napozzunk. De hogyha nem, emeljük Szabadkára, ott még több a napfény. Nem is beszélve mondjuk, nem tudom, Skopjében. Igazat így van földrengés, de az csak 60 évente, tehát hogyha az ember közben megy, akkor azért jók az esélye. Tehát nem a napfény. Egyébként ez egy marketing, hogy Szeged a napfény városa. Édes süt be a valami legnagyobb szöggel Magyarországon. Tessék? Édes süt legintenzívebben a nap. Hát Magyarországon, de akkor máshogy hívták, máshogy nézett ki Magyarország. Tehát, hogyha valaki el akart menni, nem tudom, egy Belgrád nevű városba, ami Magyarországon volt a része, és ezt nem ilyen illetett alapban, de történeti tények, tehát hogy ezzel nem nagyon érdemes vitatkozni. Tehát nincs ilyen, akkor ide tartozik. Tehát ugye, ja, tehát nem a napfény. A fa? Fa nincs nagyon. Nincs nagyon. Ugye, ha miből építkeztek itt a Alföldön? Valamint Erdélyből jött a fanyag. Ja, nem volt jellemző. Nem volt jellemző. Ugyanis, hogy tudott volna idejönni? Leúsztatják. Mi történik a fával, hogyha beleteszik a vízbe? Jó, kicsit vizes lesz, most addig leúszik. Egy harmada lesüllyed az aljára. Tehát a fának az úsztatása, Oroszországban ezt csinálták nagy tételben. A fának egy harmada, az lesüllyed a folyó, megszívja magát, és lesüllyed a folyónak az aljára. Tehát ez egy nagyon kétesélyes dolog. Ezt ott lehetett jól csinálni, ahol iszonyatosan nagy a lejtőszög, és tehát nagyon gyorsan folyik a folyó, és ott le lehetett úsztatni, mert elég nagy volt a víznek a nyomása az, hogy a 90%-ot levigye. De ilyen folyókon, és egy idő után már eltorlaszolja. Tehát nem volt jellemző a fának az leúsztatása. Második? Az Alföldön megtenyésztett állatokat lehet. Nem volt jellemző rá. Mert ugye merre folyik a Tisza? Lefele. Igen, dél irányba. Nem volt. Illetve hát dél-keleti irányba. De ez nem volt értelme. De akkor még az aranyezüst, ami Erdélyben van. Hát az szekére is lehet szállítani, az nem akkora mennyiség. Tehát azt nem kell vízen szállítani, ezt fölpakolják 50 katona jobbra, 50 katona balra, aki szembe jön, megöljük. Tehát nagy számok törvénye alapján. Tehát az nem, arra nem kell.
a Tisza ezen a szakaszán egy optimális, ideális átkelőhely. Hol kell találni egy átkelőhelyet? Ugye most mi egy olyan világban élünk, hogy az átkelőhely nekünk általában a híd. Hol a híd, és a hídon átmegyünk. Na most a középkorban nem volt ilyen. Nem voltak hida. Nagy folyókon nem voltak hida. Tehát ugye volt a komp, az egyik lehetőség, a másik lehetőség pedig az átkelő. Ez nem azt jelentette, hogy gázló, mert ugye az nagy a Tisza, hanem keresni kellett olyan pontokat, ahol könnyebb átmenni, csak egy viszonylag rövidebb szakaszon kell úsztatni a állatokat, vagy úszni az embereknek, mert hogy egy hosszú szakaszon lehet gázolni befelé. Hol vannak ezek a dolgok? Ha megnézzük mondjuk a Tiszát, a Tisza az itt Szegednél egy ilyen ívet ír be. Most mi történt a folyóban? Talán emlékeztek ilyen földrajzi mechanikai tanulmányaitokból, hogy amikor folyik egy folyó... Egyik oldalt az erózió, máshol az meg lerakja. Nem. Nem. A leggyorsabb a folyó vízének a folyási sebessége a folyó közepén. Mert hogy ott legkisebb a súrlódása. Tehát a meder egészét nézzük, ott a legkisebb a súrlódása. Úgy hívják ezt, hogy a sodorvonal. Tehát, hogy valaki beúszik a Tiszába, akkor pontosan érzi, hogy halad befelé, hogy egyre nagyobb a nyomása a víznek. Egyre nagyobb a nyomása, egyre nagyobb a sebessége. Sokan itt esnek egyébként pánikba, számos haláleset emiatt történik. Úszik befelé, és valahol a közepén megérzi a víznek az elképesztő nagy nyomását, amint sokkal nagyobb, mint bármelyik oldalon, mert ott a sorlódás valamit lassít. Most mi történik, amikor kanyarodik egy folyó? A centrifugális erő a sodorvonalat azt kiviszi. És hát itt meg beleütközik a partba, és akkor így megy tovább. Most mi ennek a következménye? Amikor egy középkori ember, aki nem hidakban gondolkodott, az oda ment a folyóba, megnézte, hogy hol érdemes megkísérelni az átkelést. És minden esetben kanyarba érdemes megkísérelni az átkelést, mert ahol leglassabban van a folyó, leglassabban folyik a folyó, ott van egy homokpad. Egy homokpad, és tulajdonképpen csak egy viszonylag rövidebb szakaszon kell úszni az állatokkal, vagy úszni az állatok nélkül. Tehát minden esetben kanyarba kell tekerni. Szeged esetében ugyanez a helyzet. Na most nem így nézett ki a Tisza, hogy most kinéz, mert most gátak közé van beszorítva, ez egy sokkal laposabb, sokkal nagyobb átérrel rendelkező folyó volt. Ezt a részt ezt úgy hívják Szegeden, hogy lapos. Nem tudom, hogy találkoztatok-e már vele. Tehát kimentek az öreg hídhoz. A lapos az volt az egyik ilyen természetes átkelő hely, mert ott nem az véletlenül hívják laposnak. Ott ugye a másik oldalon van a sodorvonal, itt kisebb a sebessége és nagyobb az ülepedése a folyó által hordott üledéken, és innen meg lehet kísérelni az átkelés. Tehát ez egy ideális átkelő. Kettő. A harmadik dolog pedig fontos elmondani, hogy Szeged a Tisza középvízszintje alatt van. Tehát Szeged területének a döntő többsége az víz alatt van. Nem most, hanem a természetes viszonyok között. Három szigetből állt Szeged, Alsóváros, Felsőváros, Palán. Az összes, ezek szigetek voltak, és közöttük voltak ilyen hol magasabb, hol alacsonyabb vízállású csatornák. Tehát úgy közlekedtek az emberek, hogy vagy csónakkal, vagy pedig voltak úgynevezett százlábú hidak. Ez azt jelentette, hogy ilyen deszkák voltak az aljára téve, és ilyen mobil hidak voltak, amit mocsárba használnak általában. Tehát nem voltak leásva, hanem ezek a deszkák fölfeküdtek a zsombékosra, és akkor át lehetett ballagni. Például a Szőreg irányában egy ilyen százlábú hidat használtak, még a 19. század elején is. Mindig mobilan, és akkor letették, és akkor lehetett rajta közlekedni. Ez azért volt nagyon fontos, mert ugye Szegeden biztos tudjátok, hogy Szeged szabadkirályi város volt városfal nélkül. Ez egy nagyon nagy kivétel. Ez azért tehette meg, mert Szeged gyakorlatilag egy mocsárban volt benne. Egy mocsárban volt benne, ahol tulajdonképpen csak két elődöt kellett építeni, két kivezető töltés mellett. Az egyik a mai Bajai út, a másik a mai Öltös útnak a mellett volt. Nem kellett ellenőrizni a szónak abban az értelmében, ahogy mondjuk Székesfehérvár, vagy Nagyvárad, vagy Besztercebányánál kellett építeni, mert hogy ugye a síkságon vagy a domboldalon feküdt maga a város. Oké. Tehát az első dolog, amit a földrajz hozzátesz a város definícióhoz, hogy a földrajzi energiákat legintenzívebben kihasználni. Tehát ott valami módon ezek a földrajzi energiák fókuszálódnak. Budapest esetén ugye ott van a hasonlóképpen egy átkelőhely, ott más az átkelőhelynek az oka, ott az az átkelőhelynek az oka, hogy a magas ártér a budapesti, a pesti oldalon az eléri a folyónak a medrész. Tehát nincs alacsony ártér. Ez miért fontos? Mert alacsony átér időnként el van mentve. Tehát a Pestnél történetileg, nem most, hanem történetileg, ki lehetett menni a
Dunának a partjára, anélkül, hogy a zsombékoson lehetett átgázolni. Másik oldalon meg ott vannak a budai hegyek, tehát ott megint nincs zsombékos, tehát egy optimális átkelő hely. Ha megnézzük a magyarországi szakaszát, a történeti magyarországi szakaszát a Dunának, akkor a következő hely, tehát végig megyünk itt az Alföld-Peremén, a következő hely, ahol a magas ártér kimegy a folyónak a medréig, az Bajánál van. Tehát Bajáig nincs olyan hely a Dunán, ahol ki lehetne menni anélkül, hogy egy zsombékoson kellene átgázolni. Tehát ott is. Ráadásul ott ugye az Alföld találkozik egy hegyvidéki, tehát egy vásárvonal is létrejött, de most ezt tegyük félre. Tehát a földrajz, amit hozzátesz a város definícióhoz, a földrajzi energiákat legintenzívebben kihasználó település van. A második dolog, amit a földrajz tesz hozzá, a város és a régió. A város nem önmagában létezik, tehát nem egy ilyen egyedi valami, hanem a város az magához kapcsol egy régió. Nagyon nehéz ezt a régiót meghatározni, hogy mekkora, meg hol, meg... De azért mondjuk kimegy az ember a piacra, és megnézi, hogy mondjuk a mastéri piacon kik árulnak, ugye Sándorfalva, Szőreg, Dorozsma, Domaszék, tehát ugye nagyjából meg lehet mondani, hogy mi ez a belső régiója Szegednek. Ha megnézzük, hogy honnan jönnek az egyetemi hallgatók, akkor talán tudjátok, talán nem, a dél-alföld, dél-kelet-alföld. Tehát tulajdonképpen a hallgatók 80%-a, az Csongrád megyéből, Bács-Kiskun megyéből, Békés megyéből, Jász-Nagykun-Szolnok megyéből jön, és tulajdonképpen, most ez azért érdekes, mert amikor én voltam egyetemi hallgató, nekem még hallgatótársaim voltak Pápáról, Szombathelyről, Győrből, mert hogy abban az időben három egyetem volt az egész országban, Debrecen, Budapest és Szeged. És ebből a szempontból sokan, most már nem, most már megszólták felsőoktatási intézményekkel az országot, és mindegyik felsőoktatási intézmény ilyen módon egy regionális intézményé vált. Tehát a régió a másik, a harmadik dolog, amit a földrajz hozzátesz, a funkció. Tehát ennek a régiónak, amit ellát egy város, bizonyos funkciókat nyújt. Általában három funkciócsoportot szokás megnevezni, vannak a politikai és adminisztratív funkciók, tehát mondjuk valaki akar személyigazolványt csináltatni, akkor be kell utazni, nem tudom, járási vagy megyei városba be kell menni, és ott tudja megcsináltatni. Szerintem tudjátok, hogy Magyarországon nagyjából 500 ezer embernek ezért nincsen választójoga, nincs annyi pénz, hogy bemegyen egy személyigazolványt megcsináltat, és érvényes okmányok még nem lehet szavazni. Tehát politikai jogai azért sem gyakorolja, mert nincsen ilyen szempontból kellő mobilitási kapacitása, nem tud bemenni a városba. Ugye, első a politikai adminisztratív. A második a gazdasági funkció, és a harmadik az egészségügyi kulturális. Tehát általában ezek a nagy funkciócsoportok. Többnyire a városok többsége több funkciót lát el. De vannak egyfunkciós városok. Tehát például Oxford, az egy egyszerű iskolaváros. Vagy Cambridge, iskolaváros. Tehát ezek egy funkciójuk van. Ugye annak idején felvetődött politikai ötletként Oxford mintájára, hogy ne kelljen tömegközlekedésre jegyet venni az ott lakóknak. Most nyilván ott olyan brutális tandíjak vannak, hogy akkor kijön a tömegközlekedés, hogy Oxfordba meg Cambridgebe sem kell. Tehát valaki beiratkozott az egyetemre, azon utazik, amit akar. Hát nyilvánvalóan ott az egy jelentős pénzt letett ennek érdekében. Ez Budapest esetében vetődött fel, ahol mondjuk azért nagyon érdekes lenne, hogyha valakinek lenne. Valószínűleg az lenne, hogy 10 millió ember lakna onnantól kezdve Budapesten, ilyen-olyan módon lakcímkártyát szerezve, és onnantól kezdve ingyen lehetne utazni. Mindegy, ezt tegyük félre. Tehát ez a funkció. Tehát a földrajz ezt a három dolgot teszi hozzá. Az első dolog a földrajzi energiákat legintenzívebben kihasználó település, második a régió, harmadik pedig a funkció. Oké. És most nézzük meg a történettudomány mit mond a város jelenségről. A dolog azért érdekes, mert ugye kétfajta definíciós technika van, ez is módszertannak is áldozzunk. Az egyik definíciós technika, amit például a Verbőci is használ, ezek a mondatkígyók. Nagyon fontos, hogy melyik szó hol van, melyik alárendelés, melyik fölé rendelő mondathoz. Ez egy bonyolult dolog. Ha vizsgáztatok már definícióval, akkor tudjátok, hogy az egyik legkönnyebb, ahol el lehet korcsolyázni. Tehát nem nézi ellen, de szavak kimaradnak, ilyesmi, és akkor megmutatják. Ez egy nagyon érzékeny téma, meg hát ugye a játék azzal, hogy ne legyen túl hosszú, meg tömör, meg minden, ez egy nehéz. Most van egy másik technika definícióra, amely kritériumok alapján próbálja meghatározni egy adott jelenségnek a természetét. Tehát nem azt mondja, hogy egy összetett mondat, hanem kritérium. Ezek megvannak, akkor erről van szó, ha nincsenek meg, ezek nincsenek. Tehát akkor nem erről van szó. Most én egy Cambridge Economic History-ból vett ilyen városdefiníciót szeretnék nektek elmondani, amely öt kritériumot
határozott meg, remélem, hogy mind az öt eszembe jut, de ilyenkor egy kicsit úgy megy az ember, amikor van PPT, mint a GPS, tehát ő maga mondja, hogy merre kell fordulnom, és nagyon veszélyes, amikor az ember azt mondja egy élő előadásból, hogy öt kütyé, és ha négy jut eszembe, akkor rá még a szégyen, hogy mondja, nem szedem a gyógyszert, azt lehetek a következménye. Na, akkor nézzük az öt kritériumot. Az első kritérium a nagyobb népességszám és sűrű betelepülés. Ez általában igaz. Tehát ahogy a Verbőci is mondta, hogy házaknak szükséges falakkal körbecsolni. Nagyobb népességszám, sűrű betelepülés. De azért nagyon nagy történeti különbségek vannak. Például Norvégiában a város kritériumnak az alsó határa 200 fő. Tehát 200-an laknak, akkor az város. Lehet pályázat a városi címre. Nyilván ez egy ritkán lakott ország. 200 embernél már lehet jelentkezni városnak. Nem tudom, volt-e már valaki Norvégiában? Nem? Hát én is csak egyszer, bár mondjuk ennek nagyon súlyos emlékei vannak, tehát lehet, hogy meséltem a Toilet Cleaner történetemet, nem meséltem még? Nem? Hát az történt, hogy abban az időben még volt egy ilyen testvére egyetemi megállapodás egy Hamar nevű egyetemmel, és hát gondoltam, hogy senki nem ment a tanszékről, azóta, hogy megnézem, a Norvégiában nem voltak. Norvégia volt akkor az egyetlen skandináv ország, ahol még nem jártam. Volt a Dániában, Svédország, Finnországban. Gondoltam, hogy nézzük meg a norvégokat is. Most nem tudom, mennyire vagytok a norvég történelembe beavatva. A norvég történelemből tudni kell azt, hogy ha azt mondjátok, hogy a magyar történelem egy szomorú dolog, akkor nem láttátok még a norvég történelmet. A norvég történelemben volt a 10. században egy jó viking időszak, azóta gyakorlatilag, hát, hogy erősen fogalmazzak, nem a jó oldalán vannak a történelemnek. Hol a dánok szállják meg őket, hol a svédek, hol a dánok és a svédek együtt, hol csak a dánok. Szóval ez gyakorlatilag ez változik. A norvégok azok csendes alkoholizmussal értek túl mintegy 1000 éven, majd az Úristen úgy döntött, hogy elég volt, és a norvégokra fölsütött a nap, amikor 1978-ban egy olyan mennyiségű olajat találtak a norvég tenger kontinentális hajzatában, hogy hát nagyjából 2500-ig olyan jólétet biztosít a norvégeknek, ha csak át nem térnek a vízalapú hidrogénfúziós autókra, ami egészen elképesztő. Tehát a norvég költségvetésben a fő problémát az jelenti, hogy mire költsük. Hát hogy ülnek és nagyon vitatkoznak, hogy nem mondják. Na most, hát az egyetemek olyan állapotban vannak, hogy én azt, hogy mondjam, ha elmondanám teljes terjedelmű, akkor sírnánk a végére. Tehát egy negyed akkora egyetem, mint a Szegedi Egyetem, minden egyes előadóteremben ilyen konferenciaszettek vannak. Tehát amikor az előadást tartottam, és bekapcsolták meg a tiszteletemre, ahogy is hívják ott a teljes apparátus, tehát úgy nézett ki a irány, tehát nem így nézett ki, hanem úgy nézett ki gyakorlatilag itt az előadónak a pultja, mint a Orion űrhajónak a... Tehát hogy gondoljak, hogy mikor repülünk, tehát ezt tudom kezelni, akkor nem lehet baj. És hangkövető kamerák voltak. Tehát így mentem, és így mentem utána. Tehát néztem, mikor fognak lőni. Tehát, hogy szörnyű volt. Tehát, hogy ilyenkor az ember találkozik azzal, hogy mi a high-tech meg. De a high-tech nem azon a szinten, ahogy nem tudom, a nagyon high-tech, csak az a hétköznapi, ami az általán norvégnek jut, meg a szegényebb egyetemekre is lehullik a technológiai lejtő. Na mindegy. Tehát lényeg az, hogy megérkeztem, hosszú út volt, mert biztos tudjátok, ha nem, akkor elmondom közszolgálatilag, Budapestről baromi kevés repülőjárat jár. Tehát, hogyha menni akartok valahova olcsón, akkor érdemes kifizetni egy Budapest-Bécs, egy Budapest-Lehát buszjegyet, ami pár ezer forint, és Bécsből rengeteg. Tehát fapadosan mindenféle járatok jár, mindenhova. Tehát Magyarországban egy Budapestről, hogyha azt mondjuk, hogy egy a járat gyakoriság, sűrűség más egyéb, akkor Bécsből 102. Tehát, hogy nem lehet összehasonlítani. Tehát ugye ilyen online kerestek Bécsből elképesztő, és nagyon közel van. Tehát érdemben például Pozsonynak nincs reptere, mert úgyis mindenki Bécsből jár mindenfelé. Mert gyakorlatilag 80 km a két város távolsága. Na visszatérve, tehát elmentem Szegedről Pestre, Pestről Bécsbe, Bécsből Oszlóból. Szóval hosszú út volt, rengeteg átszálláson. És akkor a lényeg az, hogy megérkeztem Hamarba, leszálltam a vonatról, ilyen 200-an szálltunk a vonatról, az illető, aki várt, így odajött hozzám, egyenesen,
ez egy régi ilyen, hogy is hívják, régi fájdalmam, hogy nagyon fölött is, mert Kelet-Európából jöttem, többen is bizonyították ezt, és akkor megkérdeztem, mert azt gondoltam, hogy már ugye kicsit szemüveget is föltettem, hogy hát egyetemesebbnek jönnek, de lebuktam, és akkor kérdeztem tőle, a külügyestől, hogy honnan ismert föl, mondta, hogy mindenkit ismertem, aki rajtad kívül leszállt. Tehát a kisvárosban ez többé-kevésbé alapszolgáltatás, egy idősebb férfi volt. És hát utána bementünk, kis kávé, szerződés, itt ez pont, mint aláírt igazolás, lepapíroztuk az ügyet, és akkor ugye éreztem, hogy az én vezérem bensőből vezérel, és akkor megkérdeztem, hogy hol találom a toilettet, a folyosó végén balra. Hát a folyosó végén elmentem balra, ki volt írva, hogy toilet queen-nel. Nézelődtem, tehát csak egy toilet queen-nel. Hát gondoltam, hogy teszünk egy próbát, hogy benne már kiderül, hogy mi merre. Hát bent voltam, láttam, hogy ez nem az a jó hely, tehát a Queen-ből gondolhattam volna mégis egy germán alapú dolog, hogy ez a női WC, de gondoltam, hogy volt két box, gyorsan snellezünk, sehol senki, kihaltok a folyosó. Beültem, boldogság, endorfin. Na mindegy, hát nagyjából másfél perc múlva köröncipők félre nem érthető kopogással vette körül a én menedékhelyemet. És hát ilyen el kell dönteni, hogy most mit csináljon az ember. Ki jöjjön és elmondja, hogy mondjam, erős kelet-európai akcentussal, hogy én nem az vagyok, akit a norvég rendőrség már hetek óta keres, és idáig DNS mintát sem sikerült róla szerezni. Szóval nem, azt gondolt, hogy nem. Ugye biztos tudjátok, hogy az állatok, amikor menekülnek, háromféle stratégiát folytatnak. Ugye az első stratégia az az, hogy meneküljön. Na most az az igazság, ez egy... Szerintem ezt elvetettem. A köröncipő kopogásából fölmértem, hogy legalább haton vannak. Meg hogyha valaki más skandináv nőket látott, szóval nem ijednek meg a saját árnyékuktól. Szóval lényeg az, hogy ezt elvetettem, hogy menekülök. Tehát nem. A másik lehetőség a támadás. Hát ezt azon a körön vetettem el ugyancsak, tehát az állat támad. Egyszer találkoztam ilyennel. Szentes és Szarvas között mentem autóval, éjszaka, reflektor, ugye egy rettenetesre épült rossz minőségű negyedrangú út, és egy nyuszi futott át előttem. És a nyuszi megállt az út közepén, ugye a nyuszik, ahogy szoktak, két lábra állt, belenézett a reflektorba, ami megtámadott. Hát így neki, és akkor gyakorlatilag félúton találkoztunk, és hát szörnyet halt szegény, nekem meglevert a zelindegy. Tehát ezt nem választottam, de én már előttem volt egy uszi sorsa, azt gondoltam, hogy nem megyek nekik, mert megölnek. És hát mi a harmadik lehetőség? Halottnak tettetni, ezt választottam, halottnak tettetni magam, teljes terjedelemben, fölhúztam a lábam. Embryó pószt foglaltam el a széken, többször kopogtak, amire én nem válaszoltam. Beszéltek hozzá norvégul, arra sem válaszolta. Nem tudom, ki olvasta a Bűn és bűnhődés című Röbercsik Dosztojevszki, amikor azt mondjuk, hogy verte a uzsorásnét, és csöngetnek az ajtón, teljesen az ment végig. Hát nagyjából szerintem egy másfél-két jót veszítettem izzadás formájába. De hát ugye a reguláris oktatásnak van egy hallatlan előnye, vége a szünetnek. Tehát vége lett a szünetnek, elmentek. Én azért átadottam még egy bő 10 percet, hogy el ne kapjanak a folyosón, és utána viszont kilopakodtam, és kérdezték tőlem a irodán, hogy mit tartott eddig. Hát mondtam, hogy az ember nem kötelezhető, hogy magára beismerő vallomást tegyen, úgyhogy mondom, és akkor egy dolgot ültettem. De a Hotel Queen-nel, ez azt hiszem már lassan 8 éve történt, de valószínűleg életem filmjében benne lesz, hogyha nem bennem kívülosan nagyon, akkor még ez így le fog menni el. Életem. Szóval ez egyetlen norvég szó, amit a Queen-nel, az azt jelenti, hogy női, tehát továbbadom a tudást. Jó, tehát az első dolog, nagyobb népességszám és sűrű betelepülés. A norvégoknál egyébként még a Norvégiára annyit érdemes elmondani, hogy van egy másik kritérium is, a sűrű betelepülés, hogy a városban a házak nem lehetnek egymástól 200 méternél távolabb. Tehát 200 ember és 200 méter távol. Valami ez fontos neki. Ez azért érdekes, mert Oszló, az egész világnak az egyik legzöldebb fővárosa, és én nem találkoztam ott Rénszarvossal, de benne volt az Oszló úti könyve, hogy időnként előfordul Oszló belvárosába, hogy megjelennek a Rénszarvosok. Ez azért van, hogy a Oszló a skandináv, tehát Norvégiának a legdélebbi városa, és amikor ugye jön a tél, ami ott azért hidegebb, jönnek délre a Rénszarvosok, délre,
És annyi, olyan hatalmas nagy közparkok vannak Oszlóban, hogy nem veszik észre, hogy városban vannak. Tehát így, és akkor bemennek a Dantonba, ahol azért vannak magára rá, akkor mondják, hogy bocsánat, és visszamennek. Tehát hogy ez egy nagyon-nagyon-nagyon zöld város, nagyon ritkán betelepült, ritkán. Csak a belső városban persze igen. Tehát nagyobb népességszám és sűrű betelepülés, az első. A második... Nagyobb népességszám és sűrű betelepülés, csak nem mondja a dolgokat kétszer. A második dolog, a második kritérium, hogy a ott élő népesség meghatározó része nem őstermelő. Ugye nem paraszt, nem paraszt munkát végez. Tehát a meghatározó része nem őstermelő. Ez általában igaz. Tehát a városokra az a jellemző, hogy kézművesek, kiparosok, kereskedők, hivatal, szerintem mindenfajta ilyen polgári jellemű foglalkozást tűző emberek vannak. De fontos megjegyezni, itt is van kivétel, tehát hogy nem őstermelő, mert van a magyar és a német várostörténeti hagyományban is egy olyan kategória, amit úgy hívnak, hogy a szántóvető parasztok városa. Ugyanis van néhány olyan mezőgazdasági tevékenység, aminek akkora az intenzitása és a jövedelem termelő képessége, hogy képes fönntartani egy jól működő várost. Ilyen például a magyar történetben a szőlőtermelés. Tehát például a Pozsony környékén több olyan mező, olyan szabadkirályi város van, nem nagyobb, de tisztes városok, Kismarton, Rusz, Malacki, Malackának hívták eredetileg Bazin. Ezek a szőlőtermelésből generáltak akkora zsetont, akkora pénzt, hogy el tudták érni ezt a szabad királyi városi szinten. Tehát az osztrák és a dél-német területeken a sörfőzés jelentette ugyanezt a fajta bevételt. Tehát, hogy mezőgazdasági tevékenységet, de valójában városi státuszt tudnak létrehozni. Tehát ez igaz, de általában azért, általában igaz, de vannak kivét, nem őstermelő. A harmadik dolog a differenciált társadalom. A differenciált társadalom. Kettős értelemben differenciált a városi társadalom. Az egyik, hogy hierarchizált. Tehát a kódustól a polgármesterig nagyon-nagyon-nagyon-nagyon differenciált. Ez az egyik. A másik dolog, hogy a differenciált azt is jelenti, hogy nagyon sokféle foglalkozás van egy városban. Az egyik ilyen város fejlettségi mutató például a középkorban az volt, hogy hány mesterséget hűznek egy városban. A legfejlettebb magyar városokban Nagyszombat, Sopron, Buda, Fehérvár általában 50 foglalkozás volt. De azt fontos elmondani, hogy ez nagyon differenciált skála volt, tehát a kovácsból volt 5 féle. Tehát volt a fegyverkovács, volt a patkolókovács, volt a fehérkovács, ami valójában ékszerész volt, volt a szekkovács, tehát ugye ez nem azt jelent, tehát ez nem különböző mesterségek voltak. Tehát 50 valahány volt a legfejlettebb magyar városokban a iparosok száma. Ausztriában ez 150, Dél-Németországban Nürnberg, Augsburg pedig 250-270. Tehát tulajdonképpen egy ilyen fejlettségi lejtőt lehet a foglalkozási differenciáltság alapján kivajszolni. A harmadik, tehát a differenciált társadalom. A negyedik a régió. A régió. Tehát minden városnak van egy régiója, ami hozzá kapcsolódik. Ez általában igaz. Általában igaz, de nagyon nehéz meghatározni. Mondanék erre egy példát. Tehát Párizsban 1789, nem Párizsban, egész Franciaországban éhínségek voltak. Egy nagyon rossz termésű időszak volt, nem 1700, 1689. Nagyon rossz termésű időszak volt, de Párizsnak ugye a királyi rezidencia székhelyének az ellátása, tehát a Versailles-ban volt ugye a királyi udvar, Párizs mellett, minden áron biztosítani kell, legyen a zavargás, hogy Párizs el kell látni, nincs mese. Most ezért Bretagne-ból szekéren szállítottak gabonát Párizsba. És utólag ezt vissza lehet sakkozni, ugye komoly emberek voltak Colbert miniszterelnök vezetésével abban az időben Franciaország, mindent le volt papírozva, többé-kevésbé 10%-ot elloptak akkor is, de a többi az nagyjából ment a maga racionális útján. És kiszámoltam, hogy Bretagne-ból nagyjából egy 600 km Párizsba elvinni a gabonát, az mázsánként, tehát 100 kg-onként, mázsánként 160 livre, ez egy korabeli francia pénz, most mindegy is, hogy mennyi, livre került. Ez volt a stotinka, ez a mindegy, tehát egység. 160 egység. Ugyanebben az időszakban Amsterdamnak is voltak ellátási probléma, Amsterdam ugye egy kikötő város, és ugye egyetlen holland gyarmat van a világon Neverever, az Dél-Afrikában. Ugye ezek az afrikán szokott búrok. És úgy döntöttek az amsterdamiak,
hogy legolcsóbban, ugye Európában nem volt gabonafelesleg, legolcsóbban Dél-Afrikából, Fokvárosból tudnak gabonát, rizset egészen pontosan hozni. Több ezer kilométer, tízezer kilométer hajó. És hoztak is. Na most egymás a gabona Fokvárosból Amsterdamba, 30 dekel. Miért? Mert nagyon nagy flottája volt, úgy nézett ki a 17. században az európai flotta, 12.000 nagy kereskedelmi hajó volt, 6.000 holland. Tehát volt egy nagyon nagy holland kereskedelmi flotta, ami olcsón dolgozott. Nagyon olcsón dolgozott, nagyon sikeres volt. És ráadásul tengeri úton a szállítás nagyságrendekkel olcsó, mint a szárazföldi szekéren történő szállítás. Ezt azért mondtam el ezt a példát, mert ha ennek az indikátornak, tehát a költséghatékonyság alapján nézzük, Amsterdamnak a régiójában sokkal erősebben beletartozott Fokváros, mint mondjuk Bretagne Párizséban. Tehát valójában gazdasági szempontból Bretagne távolabb volt Párizstól, mint Fokváros Amsterdamtól. Tehát a régió az általában igaz, de ez nem, nagyon gyakran nem ilyen koncentrikus körök, hanem mindenfajta más tényezők határozzák. És végül az ötödik, most már sikerülni fog, az erődítettség. Az erődítettség. Ugye ez benne volt a Ferbőszi féle definícióban is, hogy a város az, ahol a szükséges falakkal körülvesz szokaságban. Tehát erődítés. Ez is általában igaz. Tehát a komoly városokat azokat megerődítik. Nem csak, hogy megerődítik, hanem általában a városi költségvetésnek a 80-90%-a az a város fal őrzésére, rendben tartására, felújítására, erre megy el. Tehát tulajdonképpen a legnagyobb tétel, a döntő, meghatározott tétel az a város fal rendben tartása. Nem tudom, megy még a megy a felújítás? Fantasztikus. A döntő része az lesz. Ez igaz, de vannak azért súlyos kivételek. Ilyen példának okáért mondjuk a antikvitást nézzük Egyiptom. Amikor Egyiptom már meghódítja a környező világot, akkor egyiptomi városokban nem nagyon építik városfalakat. És ez nagyon nagy föllendülést idéz elő az egyiptomi gazdaságban, rengeteg pénzt meg lehet takarítani. Vagy ha a történeti jelenhez közelítünk, ugyanez történik Angliával, amikor hát gyakorlatilag meghódítja, vagy hát anektálja ilyen, olyan módon azokat a kelta államokat, amelyek körülveszik, és ilyen módon nem jelentenek számára veszélyt, tehát Wales, Skócia és Írországot gyakorlatilag ellenőrzés alá vonja, és Angliában nem építenek a 16. századtól kezdve városfalakat. És ezzel iszonyatos mennyiségű pénzt takarítanak meg. Nem véletlen az, hogy az ipari forradalom egyik fő impulzusának tartják azt, hogy ezt a pénzt, ezt nem csak, hogy nem költik el városfalakra, hanem visszafektetik a gazdaságba. Befektetik a gazdaságba, és egy olyan versenyelőnyre tesznek szert, és ha emellé még hozzáteszünk a gyarmati birodalom építését is, akkor könnyen megértenünk magának a angol ipari forradalomnak a folyamatát. Tehát itt végignézzük ezeket a történeti kritériumokat, egy dolog nincsen benne. Amit olyan fontosnak tartott Szent Ágoston, nevezetesen a piac. Miért lehetséges az, hogy van egy ilyen univerzális Cambridge Economic History, hatalmas nagy monográfia sorozat egyébként, és nincs benne a város definíciójában a piac. Mi lehet ennek az oka? Ez magát értető volt. Nem, olyan nincs. A definiálunk mindent megmondunk. Tehát biztos, hogy a jogi nyelvben ez a, benne van az apró betűs részben. Tehát, hogyha nincs benne, akkor ugye van ez a klasszikus történet, szerintem mindenki ismeri, a macskás, amikor a macskát betették a mikrosütőbe, és megnyerte a pert egy amerikai nő, mert nem volt benne a mikrosütő használatosításában az, hogy nem lehet a állatokat betenni. Azóta, hogyha megnézitek, benne van. Mert elveszítette a pert, tehát megfizette a tanulópénzt a gyártócég. Mindent le kell írni. Tehát definiálunk, mindent leírunk. Tehát nem tekintünk evidenciának. Hát előfordulhat, de lényegesen kisebb. Hogy van olyan városom, ahol nincs? Tessék? Van olyan város, ahol nincs piac. Van olyan város. Mi ez a város? Milyen városban nincs piac? Például a garnizon városokban nincs piac. Nincs piac. Vagy legalábbis nem funkcionál, nem fontos. Mert ugye minden megy a kantinba, ellátás. Tehát nem piac. Ez azért fontos, mert ugye a javak elosztásának nem csak a piac a módszer. Három nagy módszere van a
javak elosztásának. Az első, azt leírom, mert elsőre talán nem jól érthető, hogy a piac az nem, azt mindenki tudja, a piac az nagyon egyszerű dolog. A piac az nagyon egyszerű dolog, hogy azt jelenti, hogy van vevő, van eladó, és ezek valami módon kicserélik a javaikat. Aztán ez jó, ez aranyos történet, Anna lányomat, aki hát már 25 éves, 3 évesen hintáztattam, még Kecskeméten laktunk, és föltette nekem azt a kérdést nagyon meglepő módon, hogy mi a pénz. És hát nagyon nagy dilemma volt, hogy egy 3 éves gyereknek mit mondja, mert nem magyarázható. És akkor mondtam, hogy általános legyen érték. Azóta nem tértünk vissza a kérdésre, már elméleti szinten, anyagilag ugye igyekszem támogatni, de az egy empirikus megközelítés. Most a piac az gyakorlatilag a leghatékonyabban ennek a pénznek, tehát az általános egyenértéknek, amit mindenre át lehet váltani, módján működik. Tehát a piac az első. A második a redistribúció. Talán hallottatok már róla. A redistribúció, vagy újra elosztás. Disztribúció, elosztás, újra elosztás. Ez azt jelenti, a nagy birodalmak azok mindig működnek, hogy összeszedik az adót, és szétosztják a birodalom érdekeinek megfelelően. Nem tudom, tudjátok-e, ma jelenleg a magyar kormány, általában a magyar kormány, a nemzeti jövedelemnek, a nemzeti jövedelmet legrövidebben úgy lehet meghatározni, hogy egy nemzetgazdasága által egy év alatt termelt új érték. Tehát nem a rekonstrukció, az új érték. Tehát a nemzeti jövedelemnek, az új értéknek hány százaléka kerül bele a magyar költségvetésbe? Tehát hány százalékát vonja magához az állam? Száznál többet nem mondjatok meg, hogy az. Száznál kevesebb. Na, annak idején volt egy, én még ugye annak a generációnak a tagja vagyok, aki egy katonai szolgálattal kezdte az egyetemi. Tehát két levelet kaptam, egyet a egyetemtől, hogy fölvettek, egyet másikat a Magyar Honvédségtől, hogy fáradjak be egy évre, teljes ellátással és izgalmas programokkal várnak. És ott, hát nem az intellektus játszott, és lényeg az, hogy ott volt egy ilyen nagyon bolond tiszt, aki azt mondta, még a szocialista korszakban vagyunk, hogy a szocializmus jelenleg a világnak a 1/17 részén van, de majd lesz az 1/20, 1/30 és 1/50 részén is. Hát, látnak bizonyult. Na, tehát hány százalékát? 20. Van-e valakinek még ajánlata? 70. 80. 80. Nem, olyan 46-47 százalékát. Tehát nagyjából a felét azt te... Ez azért fontos tudni, hogy jelenleg is, tehát hogy a politikai pályára készül valaki, akkor ezzel sikerül kedvet csinálni. A legnagyobb húsos fazék az az állami költségvetés. Tehát nagyjából ez egyébként egy hosszú folyamat, az állam nyomult előre e tekintetben a 15. században. A 15. század leghatékonyabb állama, a Velencei Köztársaság 10%-át tudta összeszedni a nemzeti jövedelemnek. És így halad előre. A mai modern világban a magyar állam ugye a középmezőnyben van, az amerikai szövetségi kormány 27%-ot szed össze, a norvég az 82-t. Olyan adók vannak Norvégiában, és olyan ellátás, tehát valaki leérettségizik, ezt mesélték a helyen, akkor kap egy nagyjából 4000 eurónak megfelelő összeget, hogy pihenjen. Így nézzük, hogy 2,1 állt, meg utaljuk. Tehát egy eszerűs ellátás van ilyen. Szociális, nagyon magasak az adók, tehát iszonyú magasak az adók, nagyon magas a elvonás, de minden ingyen, sok tartsa, minden van a gondoskodás végén. Tehát ez a redisztribúció rendszere, az újraelosztás rendszere. És végül van egy harmadik rendszer, amely egy kicsit archaikus rendszer, időnként azért megjelenik, többnyire a hétköznapi gyakorlatban, de volt egy alkalommal politikai, illetve birodalmi építő rendszerként is működött, ezek a reciprok módszerek. Reciprokitás. Nem tudom, hogy hallott-e már valaki a gazdasági elosztásnak a reciprocitásra. Nem? Igen? Ja, nem tudom, hallott-e már valaki a kalákáról, most nem a zenekarról gondolok, hanem amiről a kaláka választokra megint. Mi az a kaláka? Igen. Igen? Annyi, hogy én építek egy házat,
magamnak, és akkor szólok a unokatestvéreimnek, vagy igen, és szólok az unokatestvéreimnek, meg a ismerőseimnek, meg barátoknak, és ők jönnek segíteni építkezni, és akkor egy kalákával felépítjük, és akkor ők szólnak majd, hogy ők házat építenek, akkor én is megyek. És mi történik, hogy a neked segítők közül valakinek soha nem igényli vissza a segítséget? Pórulja. Nem, nem számít. Nem számít. A reciprok rendszer abban tér el mondjuk a piacitól, hogy ha nem igény, tehát ez egy ilyen szívességbankként működik ez a rendszer. Tehát kéne venni belőle, de hogyha valaki nem kér, akkor az ő kompenzációjának az elmaradása nem jelent morális vétséget. Tehát hogyha mondjuk megépítették a házadat, és részt vettek benne 10, de te csak 3-nak segítesz vissza, mert 3-an kérik, de ha kérik, akkor menni kell. Kérik, akkor menni kell, de ha nem kérik, hogy a másik 7-nek te soha semmit nem segítettél, az nem számít morális vétségnek. Piaci alapon annak minősül. Piaci alapon, hogy mondjam, ott piaci alapon ugye nincsen ingyenleves, tehát mindent ki kell fizetni. De ez egy másik módszer. Ugye a kulcsa a reciprok módszernek vagy a kalákának, hogy nem mérik össze az értéket. Hanem a szükséglet a drive, a szükséglet, tehát a segítség szükséglet mozgatja, és nem az, hogy egy kiegyenlített mérleg legyen. Egyetlen esetben ez birodalomépítő rendszerként is működött, az Inka birodalomban. Ugye az Inka birodalom az Andoknak a csendes óceáni oldalán jött létre, aminek földrajzilag 3 övezete volt. Az első ugye az Andok, a magas hegységi terület, a maga állattartásával és bányászatával, nemesfény bányászatával. Ez tehát a magas hegység. A második a hegylábrejtőnek az területe, ahol egy ilyen mérsékeltövi mezőgazdák, tropusokon vagyunk, tehát ahogy haladunk fel a hegyekbe, ott mérsékeltövi klíma van. Tehát ez a mérsékeltövi hegylábrejtő, ahol burgonyát, kvinóját, ez egy ilyen köresszerű gabonaféle, kukoricát, szóval ilyeneket termelte, és végül volt a harmadik övezet, ez a tropikus tengerpart, ahol hát tropikus gyümölcsök meg halászok meg ilyesmit üztek. Most úgy szervezték meg az Inka birodalmat, hogy mindegyikből tartozott bele egy. Mindenhol voltak naptárak, és tulajdonképpen a kormányzónak az volt a feladata, hogyha valahol hiány mutatkozott, akkor oda szállították a másik területről a egybegyűjtött felesleget. Ez azért nem volt redisztribúció, mert volt a redisztributív elemei, de alapvetően ez egy reciprok rendszer volt, és soha nem mérték össze az értéket. Tehát nem kellett kiegyensúlyozni, tehát hogyha mondjuk innen a hegyvidékről sózott lámahús szállítottak a tengerpartra, és onnan ellentételezésképpen sózott halat vagy trópusi gyümölcsöket, nem mérték össze az összeget, a szükséglet számított. A szükséglet volt az a mozgató erő, az a szép magyar szóval élve drive, ami az egész rendszer éltette. Tehát azért nincsen benne ebbe a már letörölt 5 kritériumos definícióba a piac, mert hogy a piac nem az egyetlen, a piac mellett legalább még 2 olyan elosztási rendszer van, amely történelem formáló volt, és bizony-bizony, ha a piacnak kiemelt szerepet tulajdonítanánk, akkor az összes nagy birodalmat, a mongolt, a kínait, vagy éppen az Inka birodalmat, akkor levennénk a városképző birodalmaknak a sorából. Oké, ez maga a város, a város nagyjából így lehet meghatározni. Most térjünk vissza az alaptörténetünkre. Az alaptörténetünk tehát az, hogy a második nagy forradalom, az agrárforradalom, tehát a városforradalom. Melyik volt az első város a történelemben, amit úgy emlegetnek, hogy az első város? Bibliai városról van szó. Tessék? Nem, a Bábel az már később jött. Ez a babiloni birodalomnak ugye a fővárosa. Egy város, aminek a falai akkor dőlnek rá, amikor Józsué kürtöl. Ez Jerikó városa. Jerikó városáról azt kell tudni, hogy Jerikó városa tulajdonképpen a Jordán völgye, a Jordán folyó völgye és a Holtenger között. Az egy kereskedelmi központ volt. Nagyjából 3000 ember lakta, ami ugye ebben a 9000, tehát gyakorlatilag 9000 éve, ez egy 9-10000 éve, ez egy lakott település. Folyamatosan. Tehát ilyen nincsen máshol a világon, egy 10000 éve lakott város, amit egy ilyen ovális fal vett körül, és 3-4000 ember lakta. Ez a korban, ahol ilyen
kis gyűjtögető közösségek voltak, ilyen 40-50 fős klánok meg hordák, ez egy egészen gigantikus dolog volt. Ez alapvetően egy kereskedőváros volt, tehát nem mezőgazdaság, ez egy kereskedőváros volt. A Gordon Child, amikor városról beszélünk, még egy szűkebb kritériumokat is hoz, például az írást azt feltétlenül a városi létnek a kritériumaképpen szabja meg, Jerikóban nem volt írás. Tehát ez többé-kevésbé biztos, hogy nem volt írás, de város, tehát alapvetően Jerikót tekintik az első városnak. Mikor jönnek létre az első város államok? Kik hozzák létre az első város? A sumérok. Ez nagyon fontos dolog, ugye Mezopotámiában jelennek meg. Van egy irodalmi emlékünk is az első nagy generációjáról ennek a sumér város állam időszaknak. Nem tudom, tudja valaki, melyik ez az irodalmi? Hamurabi. Nem, az a Hammurabi törvény, az törvénykönyv. A Gilgames eposz, az nagyon fontos. Ki volt ez a Gilgames? Király volt. Uruk városának a király. És mindenfajta ilyen kalandok esnek meg vele. Tehát kicsit ez a rövid verziója az Odüsszeiának. Ez egy ilyen kalandos ember. Na most ahhoz, hogy ő felemelkedjen és az legyen aki, neki szüksége volt egy barátra. Egy barátra, aki az ő fegyvertársa, segítője, és azt a világot ismeri, amit ő nem ismert civilizált emberként. Egy vademberre volt szüksége. Ezt a vadember, nem tudott ugye valaki, hogy hívták ezt a vadembert, akit a hegyekről csábított le Gilgames. Enkidunak hívták, ő volt a barátja. Ez azért volt fontos, mert abban az időben ugye két pólusa volt az akkori világnak, volt a város, a civilizáció, érdekes módon nem voltak falok. Tehát ez nem úgy működött, mint hogy most elképzeljük a városok. Vannak a városok és falvak. Nem. A város a civilizáció volt. Ezek a falvak, amik korábban léteztek, ezek összekoncentrálódtak ezekbe a városokba. És ezek a városok nem úgy néztek ki, mint akár a antik későbbi, akár a mostani városok. Tehát hatalmas nagy fal vette őket körül. Tehát például Uruk városának 10 km hosszú volt a fala. De azért volt szükség, mert nem volt az egész városi tér lakva, tehát nem voltak benne épületek, hanem be kellett fogadni a csordákat, meg a gulyákat, szóval mindenkit be kellett fogadni, hogyha baj volt, vagy egyáltalán, és csak egy része volt a város falon belüli területnek a lakva. Na mindegy, tehát Enkidu. Enkidu annak a vadonnak volt, tehát a ellenpólusa a városnak ebben a korai sumér világban a vadon. Enkidu a vadonból jött, ugye Gilgames a vadonból jöttek ellen harcolt, tehát kellett neki egy szövetséges. Most a kérdésem az, hogy szerintetek mivel vette, vagy ha olvasta valaki, mivel vette rá Enkidut, ezt a szabad embert, hogy jöjjön be a városba és legyen neki tulajdonképpen a szolgája. Ezt a önálló, önérzetes, erős vadembert mivel tudta? Egy lélek. Hát ez ember, férfi léleknek a mély ismeretére tart, nem a nővel, hanem milyen nővel. Na, hogy nők azért voltak kint a vadonban is. Senki túl egy jó... Sok. Nem a sok nő. Sok. Hogy fogalmazok politikailag korrektan. Szóval van egy ilyen technika, ez ilyen basic CIA ügynök technika, hogyha valakiről nem tudod a véleményed, de drágjait meg akarod határozni, és nem tudod, mik azok, amik mozgatják, meg kell kérdezni a véleményét egy olyan helyzetről, aminek nem ismeri a megoldását, el fogja vonni a saját drágjait. De mindegy, ezt ne fejtsük ki talán. Tehát nem a sok tél van a hangsúly, hanem a civilizált nő. Every time take a shower. Plusz morfium. Tehát a civilizált nő, bejön ez a vadember, ugye kevéssé tussol naponta, és akkor visznek neki egy civilizált nőt, aki viszont igen. Ez az egyik. Mivel? Két dolog, már felét megoldottuk. Ez egy biztos élelme. Nem, hát tojik rá, agyonveri a oroszlán, megeszi. Nem számít. Ő is tusolhat minden. Tessék? Ő is tusolhat minden. Nem igényli. Nem igényli, ez egy érdekes dolog. Ugye talán meséltem nektek, én faluban nőttem föl. És hát nem volt fürdőszoba, nem nekem, senki nem volt fürdőszoba. És egy hetente egyszer volt ilyen tékesover, handmade, ugye, tehát magunknak csináltuk, és akkor bevonultunk az előbb emlegetett hadseregbe,
És a városi haverjaim, azok víz az nem volt, meg oltási lehetőség sem, hát ugye kicsit alul tervezték a szivattyúnak a kapacitását, első emeletig tudta fölvinni a vizet utána, hogy megállt. És szóval nem ment, és hát ugye mi meg nem fürödtünk. És nagyon pontosan kijött, hogy ki milyen civilizációs háttérből jött. A pesti belvárosi gyerekek egy nap után már így vakaróztak, én nálam egy hét után jelenkeztek ugyanezek a tünetek, de ez a más volt. Igen, tehát nem a tékesóverem vitány, hanem mi. Tehát első a civilizált nő, a vadember megkapja a civilizált nőt. All inclusive. Ahogy a malacok szokták. És a bor. Megkaptuk a vadember megoldó képletét, neve-reve, civilizált nő, alkohol. És ezzel tulajdonképpen mind a mai napig egész komoly karriereket lehet összerakni. Szóval a lényeg az, hogy ez a következő generációja a városoknak. Amikor a város és a civilizáció az ugyanaz. A következő nagy mérföldkő a városok történetében, amikor a városok elkezdenek differenciálni. Pábel neve elhangzott, legyenek birodalmak. És a birodalmakon belül már van főváros. Vannak itt valahol az előbb volt, ugye említetted volt, vannak az erőd városok, amik védik a hatály, gigantikus kasszárnyák tulajdonképpen, és nagyon érdekes módon megjelenne a kereskedőváros. A föníciai városok, amikről először tudunk, ilyen kereskedővárosok, ezeknek a kereskedővárosoknak az volt a trükkje, hogy olyan helyen építették fel őket, ami a birodalmak határvidéke volt. Ebben az időben nem volt nemzetközi jog. Tehát valaki átment egy másik birodalomba, nagyon verték, nem számított. Tehát nem mertek egymáshoz nagyon átjárni, de voltak ilyen határterületek, ahol mindenki idegen volt többé-kevésbé. És a föníciai városokat, Türoszt, Szidont, Bübloszt, azt ilyen területen építették a Közel-Keleten, ami egyik helyet se tart, mindenki elment menni, mert idegen volt. Tehát ez volt a következő nagy korszaka, amikor, illetve a következő típusa a városoknak, ugye van a főváros, van az erődváros és vannak a kereskedővárosok. Na most, ha történetileg városokról akarunk beszélni, vagy a városok által irányított birodalmakról, akkor ennek a, ugye a görögök is ilyenek voltak, de az igazán eszenciális típusa, és haladni most egy kicsit nagyon sebességgel, az a római birodalom. Tehát a római birodalma, hogyha le akarjuk, vannak is ilyen térképek, hát most ezeket kevéssé tudom megmutatni, vannak ilyen térképek, amelyek úgy ábrázolják a római birodalmat, hogy a római birodalom az tulajdonképpen ilyen városbuborékokból áll. Tehát a Róma volt az első, akkor Rómához ugye jöttek először a latin városok, mint szövetségesek, aztán jöttek az etruszkvárok, és utána pedig tulajdonképpen az egész földközi tenger medencéjét meghódították. De minden egyes tartománynak a közepén ott volt egy város. Ha olyan területet hódítottak meg, ahol nem volt város, mondjuk Észak-Afrikában, alapítottak egyet. És a városi tanács és a tartományi tanács ugyanaz volt. Tehát a város irányította. Tehát ez egy városi logika alapján fölépített és működő birodalom. Na most ennek a birodalomnak alapvetően három pillére volt, ennek a római birodalomnak, városi római birodalomnak. Az első pillére volt maga Róma. Ugye Róma a világkorában 1,5 millió ember által lakott település, a 19. századig, előtte egyáltalán nem, 19. századig meg se tudják közelíteni. Tehát a második legnagyobb város a következő évezredben az Konstantinápoly, a maga 6-7-800 ezer lakosságban, nem tudjuk pontosan, Isztambul nagyjából ezt a szintet veszi át. Tehát másfélmér iszonyatos nagy város, elképesztően nagy város, földközi tengernek a szívében van, és innen irányítják tulajdonképpen az egész római birodalmat, nagyon sokáig nagyon sikeres. Ez az első pillér. A második pillér a római utak. Ugye a római utak, ezek legendások voltak, némelyik közül máig használatban van, pedig eltelt 2000 év. Ugye ezek a római utak alapvetően katonai funkciók szolgáltatta. Tehát a légiókat mozgatták, és nem véletlenül úgy építették fel ezeket a katonai utakat, hogy a legkritikusabb pontokra a lehető legnagyobb sebességgel tudjanak eljutni. Ezért el kell mondani ezekről a római utakról, hogy ezek gyalogos forgalomra készített utak voltak. A rómaiak tulajdonképpen három fajta közlekedési eszközt használtak, hogy a gyalogos ez volt a domináns, voltak ugye a lovas, lóháton, ugye nagyon fontos elmondani, hogy a rómaiak nem ismerték a kengyelt. Nem ismerték a kengyelt. Tehát, hogy megnézitek például a Gladiátor című filmet, és van egy több lovas soha, meg lovas vágta, nincs kengyel. Ugye azt mondja Maximus folyamatosan, ugye, hogy fiának is annak idején, meg egyáltalán, hogy szorítani kell a térdel a lovat.
Most ez nagyon jó ötlet, nem tudom, ki jut már magon. Ez kanyarodásnál jelent gondot, mert ugye, amit itt a Tiszánál próbáltam elmondani a centrifugális erőben, a lónál ugyanígy működik, tehát ugye a lóval két nagyon rossz dolog, három nagyon rossz dolog történhet. Az egyik, hogy bevágtat az erdőbe, és a ló még elfér a fa alatt, lovas már kevésbé. A második, ami tulajdonképpen Waterloo-i csatában történt, a francia lovasság, nem tud tudja valaki, mi történt a Waterloo-i csatában. Majdnem megnyerték egyébként, és ott jött csata döntője a francia lovasság támadása. Hát nem érték föl kellőképpen a terepet, és volt egy löszmélyi út. A löszmélyi út az úgy működik, hogy a lösz az jégkorszak idején alakult ki, egy speciális szerkezet, akkor áldozunk a földrajznak is. Ez úgy jön ki, úgy alakul ki a lösz, hogy nincsen semmi vegetáció, jégkorszak van. És a jég peremén fúj a szél, és kifújja a port, viszi. Most van egy speciális méret, ez a 0,2-0,5 mm átmérőjű porszem, meg nagyon messze elviszi. Ide is a Kárpát-medencébe elhozta, elvitte oda a Waterloo környékére is. Most ezzel az történik, hogy elviszi, fújja, mindaddig, amíg nem jut olyan területre, ahol fűnő. Ott lehúlik. És gyakorlatilag betemeti a füvet. A füvet meghal. De kinő a következő szinten, tehát tulajdonképpen ennek a apró porszemű anyagnak a struktúráját fűszálak, elhalt, de fosszilis fűszálak alkotják. És akkor ezek így kinő, újra lehúlik, eltemeti, elhal, kinő, szóval ez történik mondjuk 40 ezer éven keresztül. És ez ebből következően, mivel ennek az egésznek a struktúráját fűszálak alkotják, ha valaki jár rajta, akkor ezeknek a fűszálaknak a mentén erodálódik és berogy a terület. Ha valaki esetleg járt a dunaföldvári löszfalnál, ott is az történik, hogy ott a valamikori fűszálak mentén így lecsúszik, ilyen, mint a tortaszeletek, lecsúszik a Duna partját alkotó löszfal, és van még néhány ház, ami ott van, azok is vajatnak esni. Tehát ez egy eléggé lehangoló dolog. Most volt egy ilyen löszméjút, a löszméjútnak ugye az a sajátossága, hogy nem látszik, tehát nem ilyen lejtő, hanem gyakorlatilag, mintha valaki exkavátorral csinált volna egy kétméteres árkot. És ott próbált a francia lovasság venni, nem látták, mentek a pacival, és akkor egyszer csak véget ért a talaj, hanem ott volt egy ilyen kétméteres árok, és beleesett az egész lovasság. Na így, hát ez a másik probléma a lóval, a harmadik a ló kanyarodik nagy sebességgel, és akkor a vitéz az megrepül. Na, tehát lényeg az, hogy a második közlekedések, amit tudjátok tartani az irányt, a második közlekedési mód az a ló, és a harmadik pedig az úgynevezett taliga. Tudjátok, mi ez a taliga? Vagy kordé. Hát a kétkerekű is járkány, egy vagy két ló húz. Harci szekérként is működött korábbi civilizációban. Most ez azért fontos elmondani, mert hogy ezek úgy épültek meg ezek a római, hogy ez volt az igénybevétel. Ez volt a fő igénybevétel, és amikor majd a középkorban jönnek ezek a vasalt kerekű szekerek, ezek szétverik az egészet. Tehát ahol vasalt kerekű szekerek, ugye az történik, mint aszfalt utakon, fölbontják ezt a záró réteg, nagyon masszív egyébként, nagyon masszív mérnöki készítmények voltak ezek a római utak, és úgy működtek, hogy először is ástak egy árkot, az áraknak az alsó részét kitöltötték homokkal és zúzottkővel, azért, hogyha jön az eső, akkor el tudják vezetni, és a tetején pedig voltak faragott kövek, amelyek illeszkedtek egymáshoz, be volt közöttük szólva kőtörmelékkel. Ezek amíg a hagyományos módon használták, tökéletesen működtek. Ott és onnantól mennek tönkre, amikor jönnek ezek a nehéz vasalt kerekek, amelyek megbontják az áróréteget, és gyakorlatilag erózió a többünket pedig elvégzi. Tehát a második nagy pillére ennek a római birodalomnak a fővárosuk követően ezek a római utak voltak. Egyébként ezeket nagyon genyó módon használták a rómaiak, tehát például a Kokai Galliába úgy építették föl az utakat, hogy törzsi területeket, ellenséges törzsi területeket így átvágtak. És oda építettek egy katonai bázist, és nem engedték, hogy egymást látogassák ezek a egy törzshöz tartozó emberek, szétválasztották őket. Tehát ennek volt egyfajta ilyen politikai szerepe. Természetesen erre ráépült egy kereskedelmi infrastruktúra is, tehát ha már ott volt az utak, a gabonát is, meg mindenféle mást is szállítottak rajta. Ez elsősorban és elsőrendben katonai útvonal hálózat volt. És a harmadik oszlopa ennek a birodalomnak az a mezőgazdaság. Ez egy nagyon érdekes mezőgazdaság volt a római birodalomnak a mezőgazdasága, ugyanis az alapja ennek a úgynevezett mediterrán polikultúra volt.
A mediterrán polikultúra. A mediterrán polikultúra, az olyan volt, mint egy új lenyom. Tehát ahol rómaiak megjelentek, ott megvolt a mediterrán polikultúra. A mediterrán polikultúra három növénynek a kombinált termelését jelentette. Az első volt a búza. Ugye nem szabad elfelejteni, a római birodalom ez egy parasztítás. Tehát, hogyha megláttátok a Gladiátor című filmet, ugye ott egy hogy mondjam, gyakorlott tömeggyilkosról van szó, de ugye folyamatosan a, mi jön elő a római tradícióból, 10 éve már háborúzik, majd hazamegyek és aratni fogok. Tehát a római tradíció ez a paraszti tradíció. Ez a farmer tradíció, és akkor is, hogyha nem űzik, akkor a Kátónak, meg a nagy filozófusaiknak, ez a paraszti tradícióhoz kell visszatérni. Honnan kanyarodtam el? Három terménye van. Köszönöm szépen. Ez a valakinek figyelni is kell. Az első dolog a búza, erről van szó. A második a szőlő, a harmadik pedig az olaj. Olajfa. Ugye biztos tudjátok, hogy Európában három, zsíradék szempontjából három régió van. Van a vaj régió, ez ugye Észak-Nyugat-Európa, van az oliva régió, ez a mediterrán, és van a zsír régió, a disznók aktív közreműködésével, ez pedig a kontinentális Európa. Na most ez a mediterrán polikultúra, ez az olaj régiónak tulajdonképpen a termelési övezetét jelentette, aminek ez a három pillére. És mindenhol, ahol a romaiak megjelennek, ezeknek a termelésével kísérleteznek. Egészen elképesztő helyekre elviszik, elhozzák a Kárpát-medencébe, de elviszik a Rajna-vidékre is az olajfa kultúráját, sőt, mi több, a szőlő kultúrát elviszik Britanniába. Tehát mindenhol, ahova mennek, el szerencsére.